Szabadság, egyenlőség, testvériség, vagy halált tették hozzá 93-ban. Így szól a francia forradalom híres 3-as vagy 4-es jelmondata. De miért robbant ki ez a konfliktus? Mi történt valójában? A legrégebbi tévhit szerint a politikai zsarnokság váltotta ki a francia forradalmat. Ez azért nem igaz, mert a francia abszolút monarchia széleskörű társadalmi támogatást élvező, korlátozott monarchia volt, amely készen állt a modernizációra. Egy másik nézet szerint a tömegek nyomora, a szegénység okozta a francia forradalmat. Ez is voltaképpen tévedés, mert az életszínvonal csak Hollandiában és Angliában volt magasabb, mint Franciaországban. A legszélesebb körben elterjedt nézet szerint a nemesség és a polgárság antagonisztikus osztályellentétét találjuk a francia forradalom okai között. Ez a marxista nézet is elfogadhatatlan ma már, mert a francia polgárságnak nem az volt a célja, hogy megdöntse a régi társadalmi rendet, felszámolja a nemességet, hanem az, hogy bejusson a nemesség soraiba. A francia forradalom tehát nem gazdasági vagy társadalmi, hanem inkább politikai és ideológiai jellegű esemény volt. Az elvileg abszolút királyi hatalmon alapuló politikai rendszer és a kiváltságokra épülő társadalom összeomlott, de nem sikerült megtalálni azt a nemzeti szuverenitásra alapozott berendezkedést, amely megfelel a törvény előtti egyenlő és szabad francia állampolgárok új társadalmi rendjének. Ebben az új rendben egyre kevésbé számított immár a születés, mint a régi rendszerben, és egyre nagyobb jelentősége volt a vagyonnak, a gazdagságnak. Akkor mégis mi okozta a régi rend bukását? Először is egy gazdasági válság, amely mozgósította a városi és vidéki tömegeket. Másodszor is pedig a politikai válságba átnövő pénzügyi válság, amely 1789-re megbénította a kormányzást. A király felismerte a bajt, összehívta a rendi gyűlést, de hiába alakult ez át alkotmányozó nemzetgyűléssé. A városokban lázadások törtek ki, a felkelők pedig Párizsban elfoglalták a Bastille-t, mindössze 7 fogoly volt benne. Az éhség a rendi gyűlés keltette remények és a rémhírek hatására. A parasztok országszerte erőszakkal mondatták le földes uraikat, ősi jogaikról, kiváltságaikról. A nemzetgyűlés pedig erre eltörölte az összes kiváltságot, és az emberi és állampolgári jogok nyilatkozatával az új világ alapjait is lefektette. A törvény előtti egyenlőséget és a képviseleti rendszert. Tulajdonképpen az történt, hogy a nép mérsékelt reformokat várt, de ehelyett forradalmat kapott, amely teljesen felforgatta hagyományos életmódját. Ezért a forradalom első 5 évében egyre radikálisabb csoportok vették át a hatalmat. Egymást túllicitálva törekedtek a szabadság és egyenlőség megvalósítására. A nélkülöző tömegek természetesen bűnbakokat kerestek, a politikusok pedig kijelölték számukra az újabb és újabb bűnösöket. Először is az arisztokratákat, aztán a papokat, aztán az emigránsokat, végül a külföldi fejedelmeket. Azt mégsem ismerhették el ugyanis, hogy a nehézségeket az ő meggondolatlan pénzügyi és egyházügyi intézkedéseik okozták. A bűnbakkeresés 1792-re logikusan vezetett el a külső háborúhoz, majd a belső háborúhoz. 1792. augusztus 10-én a párizsi radikálisok megdöntötték a francia monarchiát. Ráadásul a franciák kisebbsége választotta csak meg az új törvényhozó testületet, a Nemzeti Konventet, és annak a kisebbsége kiáltotta ki a köztársaságot. Ezt követően a konvent kihívást intézett minden európai uralkodó ellen, és kivégeztette a francia királyt. A háború a fellázadt parasztokkal és a városokkal kirobbant polgárháború, a népi követelések és ez a sajátos forradalmi mentalitás terrorhoz és diktatúrához vezetett 1793-ra. A forradalmárok meg voltak győződve arról, hogy ők az ész nevében és a nemzeti szuverenitás birtokosaiként mindent megtehetnek. A terror és a polgárháború 1793-94 áldozatjának a számát a mai történészek 200 és 300 ezer közöttire becsülik. A forradalom, vagy ezt olyan sokan mondták, felfajta saját gyermekeit. A népi mozgalmat is megbénította. Végül 94 nyarán Robespierre, a forradalmi kormányzat vezetőjének a letartóztatása és kivégzése után a Nemzeti Konvent felszámolta a terrort és a diktatúrát. A következő 5 év alatt a forradalmárok kísérletet tettek egy békés parlamentáris kormányzásra. A társadalom azonban egyenlőséget tett a köztársaság és a terror közé. Forradalmi vívmányokat elfogadta, a köztársaságot nem. A republikánusok társadalmi támogatás híján
mit tudtak más tenni, hol jobbra, hol balra sújtottak le. A kiújult háború miatt 1799-ben a kormányzat vezető politikusai maguk is úgy érezték, hogy egy sokkal erősebb végrehajtó hatalomra van szükség. Ezzel kiszolgáltatták magukat a legnépszerűbb tábornoknak, Bonaparténak. Az ő katonái szétkergették a képviselőket, majd az összeesküvők egy új alkotmánnyal Bonaparte Napóleon kezébe adták a hatalmat. Ez az új alkotmány szakított a nép szuverenitás elvével, nem tartalmazta már az emberi jogok nyilatkozatát sem, és nem törekedett a hatalmi ágak szétválasztására. A köztársasági formák megőrzésével tulajdonképpen monarchikus hatalmat hozott létre, és ezzel le is zárta a francia forradalmat. Ez a nagy francia forradalom egyszerre hagyta ránk egy olyan korszak emlékét, amelyben hát egyrészt hinni lehetett abban, hogy egy ország, egy társadalom, vagy egész emberiség megújulhat, erkölcsileg átalakulhat. De ránk hagyta azt a riasztó tapasztalatot is, hogy milyen rettenetes dolgokat lehet elkövetni a vonzó eszmék nevében. Háner Péter, a Rubikon Intézet főigazgatója az Axiómán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.